Hogyha a széndioxid kibocsátást nézünk, akkor egy busznak az éves kibocsátása az kb. 670 fának a széndioxid megkötő képességét jelenti. Nagyon sok lokális kibocsátást meg tudunk spórolni akkor, hogyha elektromos buszokat használunk, és hát emellett van az országos stratégiánk, hogy magát a villamosenergia termelést is zöldíteni szeretnénk. 2030-ra az a célunk, hogy az országban a villamosenergia termelés 90%-a a széndioxid kibocsátásmentes legyen, és akkor ezt a tiszta villamosenergiát használnánk föl az elektromos buszok esetében is. Az egyik legnagyobb kibocsátó szektor a közlekedési szektor, 20%-a Magyarországon az összes kibocsátásnak, úgyhogy ahhoz, hogy ezt a nettó 100%-os csökkentést el tudjuk érni, nagyon komolyan át kell alakítanunk a közlekedési szektort is, és én azt gondolom, hogy minden technológiát igénybe kell majd vennünk, ami ehhez hozzásegít, úgyhogy legyen az elektromos meghajtás, hidrogén meghajtás, vagy akár szintetikus üzemanyagok, minden olyan technológia, ami valamit hozzá tud tenni, arra szükségünk lesz, úgyhogy emiatt is támogatjuk ezt a kormányzat oldaláról is ezt az irányt. A jelen pillanatban 100-an is több buszunk van már, viszont ez most meg fog növekedni 60-nal, ugyanis két héten belül elindítunk egy következő tenderbe, ahol 5 város pályázott 60 autóbuszra, és hát reméltek ezek jelentős része most már Magyarországon gyártott, sőt, hát ahogy láttam a pályázatokat, ugye a döntés még nincs végleges, ezek Magyarországon gyártott, tisztán akkumulátoros, tehát fedélzeten tárolt energiával hajtott autóbuszok. Úgyhogy jó irányba állunk, és hát ami még szintén jó hír, hogy elkezdjük a következő nagyobb csomagnak a kiírását. Még március végéig megjelenik a városok számára egy pályázati kiírás, ahol ez a jármű hasonló, de autóbuszokra lehet pályázni, hát itt már 350 járműről beszélünk. Alapvetően a zöldbusz programnak nagyon pozitív a fogadtatása az országban, azt mondjuk, hogy különböző helyein. Már a program indulásakor a minisztérium megszabta azokat a célpontokat, célvárosokat, amik ugye lakosság számban elsősorban megyogú városokra esett a választás, hogy ez demonstrációs mintaprojektek keretében ismerkedett meg a lakosság a zöldbusz programmal. Ezt követően pedig mióta szeptember óta a Humdánál van a zöldbusz program szervezése, még több olyan helyre igyekeztünk eljutni, amelyek bár nem megyejogú város státuszú városok, ám létszám, lakosságszám alapján javasolt, vagy inkább úgy mondjuk, hogy szakmailag technológiák támogatható az, hogy ezekben a városokban is megjelenjen és használhatóvá váljanak ezek a típusú buszok. Összességében elmondható, hogy a lakosság kíváncsian fogadja az Urbusz program megjelenő demonstrációit, és szerencsére érdeklődve, tehát hogy alapvetően, ha nem is tudják hirtelen, hogy miről van szó, akkor kérdeznek utána, tájékozódnak a busz járművezetőnél, vagy éppenséggel a térségi önkormányzatnál, vagy lehet. És ami számunkra egy jó hír, hogy többször kapunk olyan visszajelzést, hogy megkérdezik, hogy mikor jön az adott városba, vagy másik városba is ilyen demonstráció. Tehát, hogy már eleve az emberek egy kicsit úgy érdeklődve előremutatóan keresik a lehetőséget, hogy megismerhessék ezeket a típusú járműveket.